Szerbusztok, egy kicsit mintha szaggatnék, de lehet, hogy csak én látom magamat így. Hello, sziasztok! Gomba ember, nem tudom, hogy itt vagy-e, látom, hogy 7-kor beköszöntél. Hát igen, most egy kicsit fél órát így csúszott a stream. Kicsit elnéztem az időt a dolgokkal kapcsolatban. Kicsit sok dolgom volt ma, úgyhogy így egy fél órát csúsztattunk rajta. Illetve hát én csúsztattam rajta. Ami ma... Ó, itt vagy. De jó, köszönöm szépen, hogy megvártál. Szóval a mai napon, amit fogunk csinálni, az volt eddig... Kifordítva van a mikrofonom? Igen, befordítva van a mikrofonom. Éreztem én, hogy valami nem oké. Egy pillanat. Szóval, falka logó tervezés van ugye? A falka... Szia Liri! A falka azoknak, akik... Szia Sziofegy, ha ez egy beköszönés. A kis... Úristen, az polip? Szlöfegy. Szóval, aki nem tudná, amit most csinálni fogunk, az egy logótervezés lesz a Falka applikációnak, illetve a Falka vállalkozásnak, ami azzal foglalkozik, hogy béna zenekaroknak, vagy támogatottság nélkül politikai pártoknak, olyan gyerekeknek, akiknek nem menne el senki a szülinapjára, lehet lényegében tömeget bérelni, és hogy ennek állunk most neki. Múltkor volt már egy stream a múlt héten, nem sokra jutottunk, talán most egy picit frissebb az agyam, meg egyébként gondolkoztam rajta, én is, és van ötletem, hogy mi az, amit nem vágtam bele, nem kezdtem el megtervezni, csak kíváncsi volt, vagy hogy felvetődött bennem az ötlet, hogy talán úgy meg lehetne oldani, meg egyébként egy pillanatot kérek, oké. Küldtetek ti is nekem Instán ötleteket, azokat most gyorsan ide bedobtam egyébként, mert hogy mindegyikben volt valami olyan dolog, ami egyébként nem hülyeség, és hogy tök jól ki lehet indulni belőle, meg a két valamire való múltkori irányt is felhoztam ide. Milyen disznóvágásos grafikát szeretnél? Egy flyert, ami egy disznóvágásról szól, egy ilyen plakátot? Egyébként vicces, mert hogy csináltam már olyat. Igen, pontosan arra gondoltam, igen, az ifi röfire. Tudod mit? Egyszer meg fogom csinálni, tényleg élő. Az a baj, hogy már nem foglalkozom print dolgokkal, de lehet, hogy úristen, valami disznóvágásos applikáció. Egyébként az nem lenne rossz. Egy közösségi háló, vagy egy ilyen közösségi oldal, ahol lényegében böllérek vannak fent. Na jó, majd ezt van még ötlet ezelőtt, de majd nem tudom, 2 év múlva belevágunk a streamekben. A böllér bookba. Szóval, logót fogunk tervezni. Felvetettétek... Liri, egyébként tök jó infografikák vannak, ilyen disznós dolgok. Nem fogom most megtalálni, nem is tudom, hogy keressek rá. De hogy egyébként volt egy, amit láttam, és az tök jó volt. Ilyen lényegében szarvasmarha, disznó, baromfi, minden ilyesminek. És ha jól emlékszem, akkor talán a metángáz, vagy fú, nem is tudom, valami környezetvédelmi dolognak az infografikája volt, hogy mennyiben járul hozzá az adott állat. Nem tudom, mi a Covid alatt megálmodtuk a vallásos személyek részére a közösségi alkalmazást. Pap lett, mindjárt mondok valami, Pap lett volna a neve,
online gyóntatás, Szent Mise, gombnyomásra lehet áldozni. Amúgy ilyen van. Tehát, hogy ez lehet, hogy biztos, hogy te vízből mondod, de hogy ilyen van. Az a neve egyébként, hogy azt hiszem, paprikáció. Már nem mindjárt rákeresek, hogy van-e még ilyen. Várjál, a papoknak. Klérusap, nem. Covenant Eyes, ez külföldi. Nem fogom most megtalálni, de jó pár évvel ezelőtt egyébként volt ilyen, igen. Nekem nem adja ki a paprikációt. De megvan, tényleg, elírtam az előbb. Igen. Osztok egy screent akkor. Ja, szóval, hogy van ilyen egyébként. És ez nem mostani dolog, de már nem emlékszem, hogy mikor hallottam róla. Most már Kattima a neve. De hogy egyébként ez tök hasznos dolog, hogy így az egyház is, nem tudom, megpróbál online térben, meg digitális térben is lényegében a közösséget építeni. Meg mit akartam még? Ja, hogy egyébként azt még a nagyon-nagyon régen, ha jól emlékszem, a Hodász András mutatta be, hogy van okos rózsafüzér is, ami így mobillal össze tudod kötni, és akkor méri, hogy mennyit imádkozol, egy csomó dolgot tudsz vele csinálni egyébként. Szóval egy csomószor az van, hogy azt gondolod, hogy egy orbitális nagy hülyeség, amit kitaláltál, de egyébként, hogyha egy picit visszaveszel belőle, akkor abszolút működőképes. Na, álljunk neki közben azért a logótervezésnek is. Szóval ez a kettő, ugye, amit szia Vare, amit múlt alkalommal terveztem, de egyik sem túlságosan nyerő. Azt gondoltam, hogy ebből talán ki lehet indulni, de annyira nem. Ez megint csak azért hoztam be, vagy azért tartottam meg, mert hogy motívum világában működőképes. Egyébként nem is tudom már kivetette fel múlt streamben, hogy egyébként tök jó lenne az, hogyha ilyen logótervezésnél ugye össze szoktam gyűjteni különböző szavakat, motívumokat, szimbólumokat, amiket mondjuk bele lehetne építeni a logóba, és hogy miközben logót tervezek, itt vagyok, ezek nem látszódnak, úgyhogy ide, hogy kell, ide fölém beraktam egy ilyen cetlit, hogy mit csinálunk ma, meg akkor minden info majd oda jön, hogyha kell bármi hozzá a közös ötletelésünkhöz. Jó, okés. Ja, és a másik három pedig olyan volt, amit ti küldtetek Instagramon. Itt ezen elkezdtem el gondolkozni, hogy az A betűből meg lehet-e ilyen járkáló embert csinálni, mert ugye egyébként azt is felírtuk a múlt alkalommal, de hogy nem igazán lehet, szerintem nagyon elveszne az A betű jellege, hogyha valahogy megoldanám, hogy ilyen, nem tudom, normálisan járkáló ember legyen. Viszont, aki küldte, annak mondtam is, hogy ezt az A betűt tökéletesen fel lehetne használni valami lánykérős dologhoz, mert hogy ez tökéletesen egy térdelő alak. Igen, itt szintén az, hogy a negatív térből egyébként az ember alakot kivágni, az is egy ilyen érdekes megoldás lehet még. Ami tipp tőlem nektek, hogy egy logóban egy ötlet. Tehát olyat ne csináljunk, hogy belerakunk, nem tudom, mint ebben az esetben is, két külön dolgot, hogy van egy kis cédulánk itt, meg van egy ember alakunk is, és megpróbáljuk egy logóba belerakni. Egy logó, egy ötlet. Tehát, hogyha mind a kettő tetszik,
akkor szed külön, két külön verzióra, és muszáj dönteni a kettő közül. Illetve, ami még nekem nagyon tetszett, hogy egyébként az nem jött fel múltkor az én agyamba sem, hogy a tömeg az hogy néz ki mondjuk felülről. Meg hogyan szokták akár rajzfilmben, vagy infografikákban így a tömegeket ábrázolni, és hogy egyébként ez a felülnézetes dolog nem is feltétlenül ebben a formában, tehát hogy ez zárójeleket én nem használnám, de hogy egyébként ez egy tök jó dolog lehet. Sőt, talán még egy nem jut eszembe a szó, még egy dinamikus brandet is tudunk építeni belőle, vagy esetleg fel tudjuk használni, nem tudom, loading barhoz, hogy töltődik fel a tömeg, és így tovább. Bro, a K betű lehetne járkáló ember az A helyett. Igen, egyébként persze lehetne, ja. Csak mutatok valamit, mert hogy a K betű az egy picit veszélyes azért. Mert ha nem vigyáz az ember, akkor nagyon könnyen... Hol van? Nem, fordítva, bocsánat. Most így hirtelen bedobtam így. Most még annyira nem is vészes. De hogy a K betűvel az a probléma, hogy nagyon könnyen horogkereszt lesz belőle. Mert hogy itt van ugye a K betűnk, de hogy ettől még nem lesz ilyen, nem tudom, járkáló ember jellege. Hát, hogy muszáj, nem tudom, ide is berakni egy kezet, ami így hátra liffen, miközben jársz. Rakok rá egy fejet is. Most már. Hát így. De hogy én mindig azt érzem ezeknél, hogy kicsit túl könnyű az asszociáció. Igen, én most azt vettem észre, hogy az F, A, L betűk simán felhasználhatók egyszerű ember sziluettekhez, így kvázi tömegábrázolásból kiolvasható lenne egy falka húnyar. Igen, ezt múltkor néztük egyébként, nem biztos, hogy pont ezzel L, K, nem tudom, még betűkkel néztük meg, de hogy ez egyébként egy létező koncepció, tehát hogy van már ilyen logó, úgyhogy azért nem vágtam bele. Azt hiszem Family volt annak a márkának a neve, aki így csinálta meg, hogy a Family-ben az utolsó három betű, az I, L, I, mert hogy ők I betűvel írták, az lényegében egy családot ábrázolt. Na de, amivel szeretnék kezdeni, megnézni, hogy működőképes-e, az az, hogy F betű, és bele van építve a kis emberkénk motívum. Liri, igen, az izével is fogok foglalkozni egyébként, a pöttyössel. Csak először, ez most nagyon benne van a fejemben, hogy így körülbelül szerintem tudom is, hogy hogyan lehetne megcsinálni, és csak arányokat kell majd módosítani, utána pedig nekiállunk a pöttyös verziónak. Aztán ha ez a kettő tényleg jól néz ki, meg jól sikerül, akkor nem is lesz harmadik, hanem ezek közül megyünk tovább valamelyikkel. Szóval arra gondoltam, hogy az F betűbe fogjuk úgy beleilleszteni. Fogjuk beleilleszteni a kis profil vagy emberke ikont. Van egy ilyen kényszerem, hogy egyébként mindent szeretek arányosan felépíteni, úgyhogy azért nem fogjátok azt látni, hogy egyszerűen csak, nem tudom, fogok egy négyzetet és behúzom körülbelül, hanem hogy négyzetekből építek fel
nem tudom, téglalapot, vagy hogy mondjam, hogy mindig legyen mérhető egymáshoz a különböző elemek. Ez később majd az arculati kézikönyvben jól fog jönni. Igen, és ezt pedig ide lefelezzük. Nos, így. Aha. Jó, meg is vagyunk. Nekem ez egyébként elfogadható, de egy kicsit még játszadozom vele, hogy nem lehet mondjuk jobb arányokat kialakítani. Mondjuk azzal, hogy ezt itt vékonyabbra vesszük esetleg. Ez a kettő egyforma széles, igen. Ezt is megtartjuk. És egyébként ez a kör, félkör, nem tudom, mi, lekerekített végű négyzet egyébként tök jól felhasználható majd a későbbiekben a teljes arculatban is. Szóval most egyelőre az ikonon gondolkozom csak. Úgyhogy közben azért várom a véleményeket, hogy mit szóltok hozzá. Majd alakítani kell azért rajta, mert hogy ez egy kör alakú dolog. Úgyhogy nem lehet ugye egy szinten a kettővel. Vagy nem lehet... Na, szóval a kör alakú dolgoknak ugye ki kell egy picit lógnia. Ha megnézitek a különböző betűtípusokat, ugye ott is az A betű, O betű, az U betűnek az alja, és itt tovább ezek kintebb lógnak, mint maga a betűknek a vonala. Úgyhogy egy picit nagyítunk ezen is. Hát mondjuk így. Ez nem tetszik. Hoppika. Meg ebből is megpróbálunk egy picit visszavenni, mondjuk így. Túllövés? Vare, ezt mire érted? Mi az, hogy túllövés? Liri, kicsit nagyok a távolságok. Hát lehet, hogy nagyok a távolságok, csak közben meg mi van, hogyha nem tudom, ekkorában nézed. Akkor meg kell tartani őket, mert úgy nagyon könnyen össze fognak olvadni. De nyomatok neked egy közelebbi verziót. Azt mondja, hogy hoppika, az sok. Várjál, hasonlítsuk össze, akkor. Liri, így jobb. Közelebb kerültek egymáshoz. Egyébként lehet, hogy tényleg jobb. Ja, hogy túlságosan kidobtam a betűket a végénél. Jó, hát oké, alakítok majd még rajta. Igen, én meg azt vettem észre, hogy egy vonalban... Micsoda? Azt vettem észre, hogy egy vonalban gondolkodunk, eddig minden szöveg egy szinten van, törésekben gondolkodtatok, felül fal,
alul KA, falka, igen, és egyéb permutációja, ahhoz társítani alakzatokat, azokat zárni egy dobozba. Alapvetően én nem annyira szeretem, nem tudom, megtörni a márkaneveket, mert hogy egyébként rontja az olvasást, másfelől pedig a magasabb logók nehezebben működnek digitális felületeken. Tehát ott sokkal kisebb, nem tudom, helyed van magasságban is. Úgyhogy egy headerben egy fekvő logó, vagy egy mobilappban egy fekvő logó egyébként sokkal jobban működik. De hogy elsődlegesen én azért nem szeretem megtörni ezeket, mert rontja az olvashatóságot. Meg egyrészt, hogyha így törjük ketté, ahogy te mondtad, van egy értelmes szavunk. Tehát, hogy a fal, ka. És szevasz Hóki. És az megint elviszi, nem tudom, egy más irányba a dolgokat, hogy már van benne egy értelmes szó. Azzal nincsen probléma egyébként gombaember, hogyha elveszik az F betűnek, mert hogy nem egy iniciálét csinálunk egyébként. Szóval nem az lesz, hogy megcsinálom ezt az F betűt és mögé írom, hogy alka, hanem ez kifejezetten csak az ikon része lesz. És ilyen szempontból nem biztos, hogy probléma az, hogyha nem tudom, úgy nagyon elsőre nem ugrik be az embereknek, hogy az ott egy F betű eredetileg. Az a baj, hogy nézegetem egyébként, még sajnos az eredeti lesz a megfelelő verzió, illetve hát az, ahol ilyen távolságok vannak. De kicsit kintebb veszem a lelógást, hogy mindenki elégedett legyen. Mondjuk így. Igen, ez a másik, hogy az sem jó egyébként, hogyha egy olyan ikont használsz fel, vagy olyan ikont tervezel, ami alapvetően az első betűje lényegében a márka nevednek, mert nem csak az, hogy falka lesz belőle, hanem vizuálisan egyébként tök hülyén néz ki. Tehát, hogy ebben az esetben is nagy valószínű, hogy bele fogom próbálni valamilyen keretbe. Nem csak így mellé dobom a dolgokat, de tudod, mit, akkor nézzük is meg, hogy mi van akkor, hogyha mellé rakjuk a dolgokat. Aztán majd később még alakítunk a tökéletes arányokon. Igen. Sőt, az is lehet egyébként, hogy kisbetűvel fogjuk írni, és akkor biztos, hogy nem tudom, nem lesz duplázás benne. Ez túl vastag most ehhez. És megnézem azt, hogy mi a helyzet akkor, hogyha csinálunk egy keretet is neki. Már megint hozzá vagyok szokva a figmás dolgokhoz, úgyhogy nyomom itt az R betűt, hogy négyzetet csináljak. Ja igen, megkeresem, hogy hol van rögtön a send to back. Gombaember, igen, persze nem olvasod el feltétlenül kétszer, hogy ne, csak hogy pont ezt mondom, hogy... Jó, erre a kommentre, erre a chat üzenetre már reagáltam. Azt hittem, hogy ez valami új
kicsit megzavar, hogy mindenki rózsaszín. Igen, csak a színek alapján nem tudok detektálni, mert mindenki, aki ír, rózsaszín. Köszönöm szépen, hogy köszönöm. Szóval mit gondoltok? Egy dolgot még azt viszont meg szeretném nézni, hogy mi van akkor, hogyha ezt a dolgot, ezt itt nem kerekítjük le, de egy kicsit rendezetlenebbé tesszük a dolgokat. Így viszont már szerintem nagyon elveszik az F betű jellege. Liri, mit írtál? Az F betű szára is lehetne magas ember? Vagy azzal már totál elveszik az F betű jellege egymás mellett? Szia, Idri. Szerintem felesleges már belerakni. Hát én azt érzem. Itt viszont kicsit gyerekjáték. Ja, kicsit ilyen építőkockás jellege lett ettől. Főleg, hogyha azt csináljuk, hogy kezdjünk el színeket adni hozzá. Hát egy kicsit túlélénk lett, de hogy, ja, úgyhogy ezt elvetjük. Megmondom, nagyon elveszik az F betű jellege tényleg az egészből. Jó. Azt mondjátok, hogy ezt szavazzuk le, a lekerekített részt? Egyébként simán lehet. Mert hogy maga az ikon része, mármint az F betű része is eléggé szögletes, de közben meg ott van az emberfejünk. Mindegy, nem. Majd alakítunk közben. Na, úgyhogy ezzel a kettővel menjünk tovább, hogy próbálgassunk tipókat. Mi az, ami izgalmas? Valaki írta, hogy kéne egy izgalmas tipó hozzá. Valamit mondjon, hogy mitől izgalmas, hogy kézírásosat? Vagy nem tudom. Ja igen, azt akartam megnézni, hogy mi van akkor, hogyha ez kis F-fel van írva. Hát nem. Szerintem ennek nem árt, hogyha nagy F-fel írjuk. De akkor nézzünk pár tipós dolgot. Megnézem tényleg, hogy mi van akkor, hogyha talpos betűt használunk. Mondjuk. Ez sem rossz. Csak ugye megint az van, hogy habár nekem egyébként ugye megvan ez a betűtípus, de nem biztos, hogy ezt mondjuk webben tudjuk használni, vagy hasonlót egyáltalán. De igazából most nem ügyfélnek tervezünk, vagy hát úgyhogy nem kell arra figyelni, hogy megveszi majd azt a 80 000 forintos betűkészletet, amit kinéztünk neki, vagy sem. Szia Szakszó! Vagy valami robosztus illene hozzá, hogy erősítse az ikont, vagy valami vékony, finomabb. Hát... a finomabb furábban hat. Akkor mindegy, belenézek ebbe, hogy mi van akkor, hogyha valami talpasat nézünk hozzá. Hát ezt végképp nem.
Jó, hát ez az egész folyamat most olyan, mint egy grafikus mém. Ahogy a grafikus munka 90%-a fontot válogatsz. A geometrikus... Jézusom. Szakszó, megláttam a szóviccedet. Szóval Liri, a úristen, a geometrikus betű a felső Satoshi is geometrikus egyébként, de várjál, a leggeometrikusabb, amin van, az szerintem az Object Sans lesz. Mondjuk, jó, csak nem akarok döltet. Ja igen, meg ugye azt beszéltük, hogy, vagy hát én legalábbis magammal, hogy ezt az A betű verziót szeretném használni inkább. Gyere már! Így, hogy egy vastagabb font van rajta, egyébként nektek jobban bejön? Közben kicserélem ezeket az betűket is. Hát, nem tudom. Hát rendben. Az, aki szerint a vékonyabb a jó, az írjon egy nullát. Az, aki szerint a vastagabb a jó, az írjon egy egyest. Eddig nyerésre áll a vastagabb. Úgyhogy Hóki, egyenlőre egyedül maradtál. És újra erősít a vastagabb verzió. Hát akkor vastagabb lesz. Jó, oké, és figyelj, akkor vastagabb dolgokkal megyünk tovább. Tudod, mint a Satoshinak is feljebb veszem akkor a vastagságát. Hogy, hát ha mondjuk, ha lenne. Ja, van egy black belőle. Akkor vastagabb dolgokkal megyünk tovább. Aktív groteszk, az is még egy talán izgalmas dolog. Az a baj, hogy ezek most már tényleg túlságosan egyformák, és annyira nem érzékelhető a különbség, hogy tényleg kellene bele valami plusz talán. Hogyha egy picit ilyenebb. Lehet, hogy nézelődök még ilyen betűtípusokat. Fogalmam sincs ennek mi a neve. Ez az, amit az ilyen gyúrós porokon használnak, meg a NASA. Nem tudom, ezek milyen fajták. Bocs, és meg az izét kéne megnézni. Mi az, amit a Zwölf is használ? Vagy hát nagyon hasonlót. Mert azt hiszem ők moholit használnak. De hogy van nekem egy nagyon hasonló fraktul. Igen, ezt kerestem. Egyébként lehet, hogy ez mondjuk jobban illik a logóhoz, így a szögletességéhez.
Jó, figyú, én ezt a kettőt fogom akkor megfuttatni majd. Szerintem. Tudom, hogy jó a vastag, de egy picit lejjebb veszem azért. Majd lehet, hogy alakítok még rajta. Jó, nézzünk még egy betűtípust. Legyen mondjuk... nincsen rendes Comic Sansom, csak Comic Neum van. Vagy van Comic Sansom? Ja, van Comic Sansom is, igen. De nem, Comic Neu-val nézzük meg. Az egyébként tényleg egy szép font. Hát limonád és tanthoz, de szép. Nem tudom, ez megvan egyébként? Hogy... várjál. Hogy volt van egy ilyen projekt, nagyon sok évvel ezelőtti, hogy újra tervezték a Comic Sans-t, hogy szép legyen. És egyébként az a vicces, hogy én tényleg használtam már projekthez ezt a Comic Neut. Nézzük meg még, na mondjuk van Helvetikám. A legalapabbal. Viszont a Helvetikának, ja, hát nem tetszik ez az a betű. Mi az, ami még esetleg érdekes lehet? Mondjuk a General Sans, az, ahogy túlságosan hasonlít megint a felsőre. Jó. Liri, van egy Google font, a Play, annak érdekes lekerekítései vannak, amit az emberi formával is össze lehet hangolni. Na nézzük. Google font. De nem szeretem, hogy megváltozott. Play, csak simán Play. Ez az. És ennek összesen 2 súlyozása van. Ezt annyira nem szeretem, de mindjárt megnézzük. Ja, most csinálok egy print screen belőle, mert nem akarok feleslegesen betűtípusokat telepítgetni, hogyha nem jó. Hát igen. Hát... Jó, hát az A betűn most nem mindig problémám egyébként az a betű. Liri, nem tetszik? Így nem jó. Hát igen. Egyébként, hát igen. Na jó. Ezt most itt hagyom akkor. Vagy tudjátok mit? Megint szavazzunk egyet. Aki úgy gondolja, hogy a felső az, ami jobb, az nyomjon egy nullát. Aki szerint az Mi történt? Az alsó a jobb, az pedig nyomjon egy egyest. És ha egyértelmű a dolog, akkor most egyelőre azt hagyjuk meg. Tehát a felső a nulla, alsó az egyes. Az a baj az izével, elnézést, most közelebb hajolok, csak a mai Szlofegy, oké. Nem tudtam, hogy I betű, vagy L betű van a nevedben, szóval Szlofegy, az a
fú, hogy mondjam, hogy az ilyen graffiti típusú betűk, azok így magukban működnek, de hogyha egy ikon mellé akarod rakni őket, akkor már annyira nem egyébként. Mert hogy két világ fog találkozni, amik annyira nem tudom, nem férnek össze így egymással. Meg nehezen olvashatóak, de lehet, hogy most így hirtelen egyébként mást gondolunk ilyen graffitis betűtípusnak. Várjunk, beírom azt, hogy graffiti, mondjuk logó. Ilyesmire gondoltál egyébként? Ádám, nem fogom megjegyezni úgyse. Figyelj, igyekszem egyébként, jó? Igyekszem megjegyezni majd, hogy Ádám van a felhasználó név mögött. Úgy látom egyébként, hogy mindenki az alsóra szavazott. Mondjuk ilyesmire, ez már egyszerűbb neked? Ádám. Olyan vagy, mint egy ügyfél. Hát én nem tudom megmondani, hogy mi a probléma, csak úgy nem tetszik. Na jó van. Akkor ezt most itt ki fogom nevezni A verziónak. És hoppá. És mindjárt nekiállunk a B-nek akkor. Megnézzük a pöttyös dolgot ebből az egészből. Ezt innen kitöröljük mindjárt. Ja, egyébként igen, gombaember, tehát hogy maga a koncepcióba sem annyira, nem tudom, illik bele ez a dolog. Amúgy mostanában, hogyha megnézitek, várjál, miért zárom be mindig a Chrome-ot? Azt mondja, hogy beírom, hogy Gen Z, nem tudom, design. Az ilyen Z-generációs cuccokban az egyre többet megjelenik egyébként a graffitis irány. Remek, pont most nem fogok egyébként ilyet találni. De hogyha néztek ilyen, nem tudom, Behance-en különböző dolgokat, meg ilyen elemzéseket, akkor meglepően kezd, nem is hogy kezd, hanem hogy egyértelműen benne van. Tehát, hogy eléggé így beleivódott ebbe a neobrutalista irányba, így a graffiti, meg mostanában ezek a... Fú, milyen fontoknak lehetne ezt nevezni? Amik ilyen, hát nem metálos, hanem ilyen, fúristen. Jó, erre a cikkre rá se kattintottam, mert inkább nem. Na, ezek már is jobbak, tehát egy kicsit ilyen, nem tudom, a technós, meg hát talán az a legjobb kifejezés, vagy beszoktak jönni egyébként ez a tipikus, amivel a 90-es években a metal bandák írták a nevüket, betűtípusok is. Brutal Future, ez a stílusnak a neve egyébként? Ja, csak kitaláltad. Jó, pedig egyébként egy jó kifejezés lenne rá. Na, álljunk neki akkor a pöttyös verziónak, amivel ugye azt akarjuk szemléltetni, hogy van egy tömeg. Lehet, hogy megpróbálom azt, hogy kör alakú lesz ez az egész dolog.
Van az Illustratorban olyan stroke, amivel tudok köröket csinálni? Már nem is emlékszem, hogy hol vannak. Valaki segítsen, hol vannak az ilyen brushok, amivel vagy a különböző ilyen körvonal stílusok? Nem. Effekt, nem effekt. Blur, nem. Tudjátok, vannak ilyen nyilak, meg ilyen, nem tudom, különböző minták, amiket végig tudsz futtatni rajta. Basszus. Fú, de rég használtam már azokat. Várjunk csak, az azt hiszem valamilyen ablak. Brushes? Lehet, hogy mégsem. Border dekoratív. Igen, ezt kerestem. Oké, megvan. Ennél nem tudok elképzelni szabályos körrendszert, középen nagyobbak, kifelé távolodva, kisebbek és ritkul, az egész szabályosan van elrendezve, mintha rasterizálnál egy körgradienst. Ja, vágom, igen, csak hogy el fog veszni a tömegjellege, a felülről nézett tömegjellege, hogyha az emberek kisebbek, nagyobbak. Mert ugye általában, hogyha megnézel egy ilyen tömegjelenetet felülről, akkor pont az van, hogy ott mindenki így egyforma méretű lényegében. Itt nincsenek egyszerűbbek? Én tényleg csak egy kört szeretnék, vagy kis karikákat. Mondjuk ilyet. Egy dombon állnak, igen. Remek. Miért torzul? Itt nem lehet olyat csinálni, hogy ne torzuljon? Na jó, mindegy, először akkor csak felvetem ezt a dolgot. Hogy egyáltalán működik-e. Aztán majd lehet, hogy kézzel megcsináljuk. Amúgy nem rossz szerintem. Kicsit lejjebb veszem, mert ez így nagyon sok volt. Csak hogy ugye ezek így egyelőre csak pontok. Szóval valamit majd bele kell vinni, amitől így egyedi lesz. Mert egyelőre nincsen benne túl nagy ötlet, csak emberek felülről. Mi van akkor, hogyha ugyanezt megpróbálom négyzetekkel? A stílus miért nem másolja át az Illustrator? Remek, most megint ki kell keressem. Hol volt ez? Brushes? Megvan. Objektum ismétlés körkörös. De mit ismételjek? Milyen objektumot? Lehet, hogy ebben a négyzetes dologban már lesz valami érdekes. Nem lesz. A kört. Van ilyen. Na várjál. Kipróbálom. Jó, még mindig nem Figmába vagyok. Szóval. Igen, objektum. Repeat. Radiál, ez lesz az? Mik vannak? És ezt hogy kell itt állítani? Ez a darabszám. Ez a méret. És hogy állítom a kör... Ja, hogy ezt így le is tudod csukni. És hogy állítom az eredeti kört? Vagy itt... mindegyik megvan.
Ó, ki adta ezt a tippet? Borsi, köszönöm szépen. Sose használtam még ezt. De ez egyébként tök hasznos. Szuper. Valahogy valami pluszt akarok belevinni. Nem. Eleve nem értem, hogy miért lettek négyzet alakúak közben. Most azon gondolkozom, hogy megpróbálom azt szemléltetni, hogy van egy tömeg felülről, ahonnan hiányoznak még emberek. És egyébként abból is össze lehet rakni egy tök jó dinamikus arculatot. Hogy más ilyenek, más dolgok, vagy más pöttyök vannak kivéve belőle, és így tovább. Jó, oké, ezt megcsinálom normálisan. Nekem is eszembe jutott egyébként, hogy meg lehetne csinálni azt, hogy üres köröket rakok oda. Mindjárt megmutatom. Ahogy elképzeltem a fejemben, nem nézett ki annyira jól. Jó, kezdek megőrülni, hogy miért csinálta ezt az illusztrátor. Megpróbálok mindent kigruppolni, hogy hát ha így értékelhető eredményt kapok. Hol van még duplikálás? Itt is van duplikálás, meg itt is. Itt van még. Pillanat. Így. Szóval, mit gondolsz, Liri? Én alapvetően egyébként nem szeretem a körvonalakat. Tehát, hogy akkor már lehet, hogy az is jobb, hogyha mondjuk szürkével rakjuk. Ja, az izére gondolsz, nem? A szemtesztként ez a szintévesztő, amikor a számok vannak, és meg kell nézned, hogy milyen számok vannak benne. Na jó, úgyhogy szerintem én kivenni fogok belőle, vagy megnézzük azt, hogy mi van akkor, hogyha az opacity-n állítunk. Dino Pepsi, Hali, jó, a stream lehetne egy kérdésem. Itthon 2D motion designra mennyire van kereslet szerinted? Érdemes erre a területre specializálódni? Én ugye foglalkoztam egy időben, visszaváltok és közben csinálom a dolgokat. Szóval én foglalkoztam egy időben ugye motion designnal, meg mindjárt eszembe fog jutni. A Gabnai Máté ugye, aki csinálta régen a fejest ugró szabadúszót egyrészt, meg hogy most a Crash TV-vel, vagy a Crash Production, nem is tudom, szóval a Crash-osoknál ők csinálják ezt jelenleg, ő is ugye eredetileg motion design-nal foglalkozott, kifejezetten nem tudom, cégek számára. Én nagyon régen kaptam már megrendelést ilyen dologra, viszont akkoriban is egyértelmű volt az, hogy arra borzasztóan nagy hiány van, meg igény van, akik ilyen explainer videókat csinálnak, tehát hogy kifejezetten
cégek számára, tehát nem az, hogy videóklipekbe dolgoznak, bármi ilyesmi, hanem hogy explainer videókat vagy animációkat csinálnak, és azt megfelelő minőségben. Mert hogy vannak a különböző, vagy hogy vannak ilyen cégek, gyárak inkább, akik ilyeneket gyártanak, viszont az a helyzet, hogy ott botrányos a minőség. Szóval, hogyha tényleg jó vagy benne, akkor abszolút működőképes a dolog. De amúgy meg figyelj, az a helyzet, hogy nem is feltétlenül kell itt, nem tudom, Magyarországban gondolkodnod. Mert jó, persze, most már tök nehéz elindulni, akár nem tudom, Fiverr-en, vagy még a másik a zöld. Mindjárt eszembe fog jutni. Nem a Top Talent. Na mindegy, de hogy az ilyen freelancer kereső oldalakon azért manapság elég nehéz már. Upwork, bocs, igen, köszi, Upwork. Tehát, hogy mostanában már azért elég nehéz, már eléggé kiépült ez az egész. Felmész, nincsen még semmilyen értékelésed, és egy csomó melónál konkrétan kiírják, hogy csak bizonyos pontszám fölött jelentkezhetsz, ugye. Ahhoz, hogy értékeléseket szerez, meg pontszámot, ahhoz meg nem tudom, trágya melókat kell elvégezned, úgyhogy szerintem annyira nem éri már meg a dolog. De hogyha full kezdő vagy, teljes mértékben, és most akarsz, nem tudom, belevágni, vagy beletanulni, akkor egyébként működőképes a dolog. Szerintem én nem fogom használni ezt a cuccot. De köszönöm szépen a tippet, aki adta erre a körre vonatkozóan, de hogy ez nekem nem megy. Jó, ezt inkább vissza is vonjuk az egészet. Kérem vissza a rácsaimat. Így. Még visszább egy picit. Jó. Na. Ja, egyébként meg amikor még én foglalkoztam vele, de ez tényleg tök rég volt, amikor én motion design-nal foglalkoztam, szóval nem biztos, hogy irreleváns a véleményem, de hogy akkoriban tényleg a bevételeimnek szerintem legalább a 80%-a abból jött. De tök kevés munkával, vagy hogy olyan kevés munkával, vagy darabszámba kevés munkával. Tehát, hogy volt mondjuk, nem tudom, egy hónapban 4 grafikus melóm, meg egy ilyen motion designer, és a motion design adta lényegében az egész súlyát a bevételemnek. Gombaember, mit kérdeztél, hogy nem szoktál olyat, hogy gyűjtés, inspirálódás közben kézzel vázlatolod le az ötleteidet? Én egy 4-5 év logótervezés után rájöttem, hogy sokkal hatékonyabb vagyok, ha belerakom magam egy ilyen flow állapotba, ahol nézelődök és közben kézzel skiccelek. Nem. Tudom, hogy nagyon sokan csinálják, teljesen működőképes az is, meg tök jó. Én nem vagyok ilyen. De lehet, hogy egyébként az egész abból jön, hogy nekem borzalmas kézügyességem van. Tehát én abszolút nem tudok rajzolni, úgyhogy hiába firkálom le, nem tudom, papírra, az biztos, hogy nem lesz olyan, mint a géppel tervezném meg. Tehát, hogy így lényegében szabotálnám magamat csak. De Liri, várjál már, de hogy tudom, hogy túlrendezett, alakítunk még rajta, csak most szeretném megtalálni azt. Tudom, hogy valahol be lehet állítani, hogy ne torzuljon el a kis köröm. Hogy a körök ne torzuljanak, nem? Igen.
Nem, nem. Nem így kell. Ebből megnéznék egy olyan elrendezést, mintha egy színpad előtt állnának az emberek, elől sűrű, aztán gradiensszerűen egy irányba oszlanak szét, kis dinamikát adva neki. Hát igazából meg lehet nézni majd. Csak most egyelőre borzasztóan szenvedek, mert nem bírom megoldani a dolgokat, amit elképzeltem. Aztán itt kézzel kell mindent felvinnem. Ilyenkor azért azt kell, hogy mondjam, hogy meglátszik az, hogy azért néha jól jönne az a kicsit jobb programismeret, mint amim van. De tényleg az a helyzet, hogy mostanában az életemnek a 90%-ában Figmába vagyok. Szóval fú, hogy kellett állítani a darabszámot? Ja, így. Jó, ezt majd mindjárt megoldjuk. Adaila, arról kinek mi a véleménye, hogy egyre több olyan álláshirdetés van, hogy érts PS-hez, Illuhoz, InDesignhoz, Figmához, és mellette még After is tudj vágni, és még 3 tervezés is. Ez nem tudom, hogy mennyire vagy junior, vagy mióta vagy a szakmában, meg hogy eleve hány éves vagy, de hogy ez nem most kezd így kialakulni, nem mostanában vannak ilyen hirdetések. Amikor én elkezdtem dolgozni a piacon, már akkor is voltak ilyen hirdetések bőséggel. De egyébként meg pont mostanában gondolkodtam azon, hogy akarok csinálni egy olyan streamet, ahol álláshirdetéseket nézek. Majd tök kíváncsi vagyok arra, hogy tényleg mostanában mi a helyzet. Így nem tudom, design meg grafika fronton. Meg egyébként gondolom, hogy hasznos lehet az ilyen junioroknak, meg akik most fognak kilépni a munkaerőpiacra, hogy lássák azt, hogy hol lehet egyébként designerként állást keresni. Mert egy csomószor találkozok azzal, hogy azok, akiket mentorálok, nem tudom, nekiállnak professional keresni, aztán ha nem találnak, akkor bezárják az internetet. Tehát hogy a profession az, ami a legkevésbé alkalmas ilyen hát alkalmazott művészeti melókat találni egyébként. Elnézést, csak próbálom pontosan beállítani, hogy kéne 100, legyen 70, meg akkor 40 a rádiusza ezeknek a dolgoknak. Jó. Három éve, aztán most kezd aktuális lenni, hogy váltanék, és ezért picit meredek szerintem. Bárha megfizetik, ezt nem fogják megfizetni, pont azért keresik így, mert hogy nem tudnak 3 embert megfizetni, úgyhogy felváltva kéne csinálnod lényegében ezeket a dolgokat. Akkor 3D tervezést még kitanulom.
Figyelj, egyébként ez egy ilyen örök dilemma, hogy legyen az, hogy mindenhez értesz egy kicsit, vagy pedig azt mondod, hogy te ebben a szakmának ezen részében szeretnél inkább elmerülni, és te ebbe akarsz, nem tudom, szakértő lenni. És egyébként mind a kettő releváns, és mind a kettő működőképes, csak teljesen más karriermodell az, ami kell ezekhez. Most ezek nincsenek egymáshoz képest középen, vagy? Oké. Okay. Ezt be lehet valahogy állítani? Hogy tökéletesen középen legyen? Hogy az a kis pötty ott, az pont itt legyen? Vagy ezt így kézzel kéne így beigazgatnom? Tehát, hogy nincs egy vonal, ami jelzi, hogy hülye gyerek, most vagy középen, vagy valami? Hát ez se sikerült így. Jó, most vagyok középen. Oké. Okay. Korábban még fotózást, videózást és programozást kértek egy csomagban. Igen, a videóvágás az, ami régen benne volt nagyon, amit úgy gondoltak, hogy az kellene érteni hozzá. Az a probléma egyébként, hogy mondjuk egy ilyen, hát nem is tudom, egy szabadúszótól még talán elvárhatóak ezek a dolgok. És csak most arra gondolok hirtelen, hogy mondjuk van egy youtuber, vagy bármi lényegében tartalomkészítő, és ahhoz képest, hogy régen a tévében ez mondjuk úgy működött, hogy voltak operatőrök, voltak vágók, volt műsorvezető, volt, aki megírta a műsorvezetőnek a szövegét, és így tovább, és szépen lassan az internet, meg a tartalomgyártásnak a demokratizálása miatt ezek a dolgok így összefolytak. Hogy itt van egy ember, ő egyszerre az operatőr, a vágó, a műsorvezető, a szövegíró, és így tovább. És hogy szépen lassan így elkezdték, nem tudom, már az alkalmazottaktól is elvárni ezt valamiért. De egyébként nem csak a grafikus szakmában, tehát ez egyébként a videós meg a mozgóképes szakmában is ugyanúgy megvan. Jó, akkor ez így lesz, és az, erre tudok rakni, tudom expandolni, ugye? Hogyha így csináltam. Jó, szuper, tudtam. És azt mondja, hogy hát ezt egy picit azért nagyobbra veszem ehhez képest. Viszont akár tetszik, akár nem, itt egy vékonyabb betűtípust fogok használni. Jó. Illetve meg akarom nézni akkor szürkével is.
Nos, mit szóltok? És akkor arra gondoltam egyébként, hogy simán meg lehetne csinálni azt, hogy egyrészt persze töltőképernyőket is lehet belőle csinálni, másrészt viszont lehet csinálni belőle egy tök jó ilyen dinamikus arculatot, attól függően, hogy éppen nem tudom milyen elemek vannak így kijelölve. Szia Bushmangs! Na, mi hogy mondják, a verdikt? Mit szóltok hozzá? Elfogadjátok második körnek, vagy második verziónak? Hát nem tudom, hogy szürkével jobb-e egyébként. Hát lehet, hogy jobb. Aztán majd kiderül. De egyébként nem kell megijedni a szürkétől, mert lehet, hogy be fogok hozni egy, nem tudom, mondjuk valami ilyen arculati színt. Na, szuper. Eddig akkor mindenkinek tetszik. Vagy legalábbis senki nem ellenkezett, hogy ez borzalmas, és töröljem ki most rögtön. Jó, figyú. Én egyébként elégedett vagyok ezzel a két verzióval így. Bedobom őket gyorsan egymás mellé. Ja, ezt a megtört dolgot egyébként nagyon művész, ide törlöm inkább, és akkor maradunk annál, hogy van két ilyenünk. És attól függ, hogy nem tudom, melyiket használjuk éppen. Hogy a szürkét, vagy hát majd szerzünk egy normális arculati színt hozzá. De hogy kell belé egy ilyen világos verzió is. Ja, az bocs, betűtípust azért még megnézzük. Nagyobb pöttyöket használnál? Hát szerintem nem probléma. Az a baj, hogy nagyobb pöttyöket használunk, a végén tényleg egy család lesz belőle, nem pedig egy tömeg. Figyú, sok kis hangya az egy tömeg, igen. Tehát, hogy én most így, jó, ti sokkal kisebben látjátok, mint én. Szóval én, ahogy így nézem, meg nézem a streamet is közben, ugye ti sokkal kisebben látjátok, de hogy nem is baj, hogy nem ismered, majd hogy mondjam, tehát hogy nekem tényleg olyan hatást kelt, mint egy tömeg felülnézetből. Na, de pillanat, betűtípust, nézzünk betűtípusokat még. Ezt már leokéztuk. Fú, az a vastag betűtípus az annyira nem az én ízlésem, de azt meghagyom nektek. Az legyen az a ti kívánságotok. Szóval betűtípus. Nézzük meg ezt megint. Nyé, nem. Az biztos, hogy nem lesz talpas, mert hogyha megnézitek, akkor a talpas dologtól kap egy ilyen, olyan, mintha egy ilyen üveggyárnak lenne a logója, mint egy ilyen kristálypoharakat gyártanának.
A Adéla, másik mondjuk nekem jobban bejön, másik jobban bejön, de valahonnét ismerős koncepció. Az izére gondolsz? Erre gondolsz? Az F betűsre? Liri, mit írtál? Másik előtt picit eszembe jut a Figma logó. Ja, hát jó, persze. Igen. De egyébként tudod, mit csinálni fogok egy olyat, hogy mindjárt rákeresünk Google-ben. Csak ameddig itt próbálok csinálni egy képet, addig kikapcsolom itt a képernyő megosztást. Hogy is kell? Hogy kell feltölteni? Bocsánat, hogy itt kibekapcsolgatom, de nem tudom, hogy mi az, ami meg fog jelenni, hogyha ez van, hogyha megnyitja a fájljaimat. Szóval Google-be futtatok gyorsan egy keresést, hogy van-e bármi hasonló, amit kiad esetleg. Hát egy csomó R betű van esetleg, ami érdekes lehet. Azt akarom megnézni, hogy itt volt egy, ez ismerős, hát ezt nem fogjuk megnézni így, hogy ez itt ismerős egyébként. Jó, meg a másik, amit szeretek még, gyorsan ránézünk arra, hogy Dribble-ben az F letterre ad-e ki bármi hasonló koncepciót. Imádom ezt a logót egyébként. Nem tudom, ezzel találkoztatok-e már. A Fold. És hogy imádom a kis sticky note-okat benne. Ja, meg a Yellow-ban is a Loop színháznak hasonló logót csináltak, csak jó, hát a Yellow-ba ugye én nem látok bele. L betűvel, bár abból nem lett nyertes logó, igen. Mondjuk akkor nem Figma színeket kell kiválasztani, és működhet. Egyértelműen, persze. Egyébként valamiért a napokban volt egy ilyen neonzöldes, feketés irány a fejemben, úgyhogy elsőnek azt akarom majd kipróbálni. Csak gyorsan végignézem, vagy bele nézek, hogy van-e hasonló F betűs logó így Dribble-on. Jó, majd belépek akkor. Jó, figyelj, egyelőre nincsen egyébként. Azért, hogyha nem tudom, logót terveztek, érdemes nem tudom, minél több platformon végignézni, hogy valaki csinálta már hasonlót. Igen, ja, betűtípus. Csak ott tartottunk, hogy a kristályüveggyárat le kell cserélni valamire. Ja, ezzel az ikonnal nem fog működni a talpas betűtípus. Ja, muszáj leszünk valami tök egyszerűt választani, valami sokkal, nem tudom, geometrikusabbat, hogy visszahozzuk. Ennek nincsen esetleg olyan A betűje, de van. Az a baj, hogy ez is még túl finom. De nem tudom. Bármi ötlet ehhez az ikonhoz betűtípusra? Várj, közben ránézek az Instagramra is, mert múltkor stream után vettem észre, hogy küldtetek dolgokat közben, de nem, nincsen most üzenetem.
A... Alján leszűrjük a sans serifre a dolgokat. Ebből nézzünk egy vastagabbat. Hát ez még működhet is. Valami rounded? Turpóa lenne a körökkel. Figyelj, megnézzük. A rounded. Fú, mi lehet az, ami... Hauska? Hóska. Nem hauska. Annyira nem szép. Múzeó. Túlhasznált. Urbán. Hát... Nem tudom. Mit gondoltak a roundedról? Túl gyerekes. Hát lehet egyébként, ja. Fú, várjál, valamit meg akarok nézni gyorsan. Lehet, hogy maradnék egyébként tényleg ennél a tipikus, nem tudom, startupos dolognál, hogy valami tök egyszerű betűtípust találjunk az ikon mellé. És akkor itt viszont vissza fogom venni a Satoshit. Lehet, hogy majd alakítok rajta. Az F betűt nagyon rövidnek érzékelem. Jó. Okés. Szerintem a mai napra az lesz még, hogy szeretném kiválasztani az arculati színeket. Viszont, bocs, szavazzunk egyet megint, mert hogy tök kíváncsi vagyok arra, hogy ugye az a terv, hogy csinálni fogok stylescape-et hozzá, tehát hogy így körülbelül kidolgozom előre az arculatot majd, hogy hogyan fog kinézni, milyen színeket, milyen betűtípusokat, milyen patterneket, milyen kulcsvizuált használjunk majd benne. És egyébként mindkettőre kidolgozhatom, de hogyha nagyon egyértelmű, hogy egyikkel vagy másikkal kéne szerintetek tovább menni, akkor tényleg ráállunk egy irányra, és akkor kezdjünk el azon dolgozni, nem tudom, célirányosan. Úgyhogy ez a két verziónk van most, és ez a két verziónk is marad, mert hogy én egyébként elégedett vagyok vele, és szerintem mind a kettőből ki lehet hozni egy tök jó arculatot. Úgyhogy ha nagyon egyértelmű az, hogy melyik az, amelyik nem tudom, bejön nektek, akkor tényleg csak egyel megyünk tovább. Hogyha a felsőre szavaztok, akkor nyomjatok egy nullát, hogyha az alsóra szavaztok, akkor pedig nyomjatok egy egyest. Tehát, hogy felül a nulla, alul pedig az egyes. Lehet, hogy még nem tökéletes, tehát, hogy még lehet azért alakítani a dolgokon. De hogyha egyértelmű az, hogy még koncepcióval menjünk tovább.
Oké, egyelőre 50-50, fej-fej mellett haladunk. Nincsen semmilyen poll, meg bot, meg semmi ilyesmi nincsen bekötve. Azért van most a nullás meg az egyes dolog. Egyáltalán nem foglalkoztam még ezekkel a dolgokkal, majd fogok. Tudom, hogy lehetne, nem tudom, szavazást csinálni, el is kezdtem körülnézni Stream Elements-en, meg ilyen, nem tudom, kiegészítőknél, úgyhogy majd lesz. Hát egyelőre úgy néz ki, hogy nem annyira eldöntött ez a dolog. Szóval lehet, hogy mindkét koncepcióval aludni kell rá egyet. Figyú, akkor legyen az, hogy mivel ti nem tudtok dönteni, ezért Instagramon ki fogom rakni szerintem majd holnap, vagy a stream után, hogy akkor melyik verzióval menjünk tovább. És hogyha ott egyértelműen eldől, akkor azzal megyünk tovább. De szerintem ott is ilyen 40-60-as arány lesz, úgyhogy az nem lesz döntő így a logó választásra nézve. Igen, na amit akartam még, hogy színt választani. Hogy nézzük meg, hogy milyen szín jöhet számításba. Szeretem ilyenkor azt csinálni, hogy igen, már megint az R betűt nyomtam, hogy négyzetet tudjak kapni. Hogy legyen így. Elnézést, csak előkészítem gyorsan, hogy ezeket a logókat, meg ezeket a dolgokat ide rá tudjuk pakolni. És megnézzük, hogy a különböző színeken hogyan működnek. A logónak az arányait azért majd még be kell állítani mindenképpen. Tehát, hogy azt még nem tekintem azért véglegesnek. Kérdés. Borzasztóan hallatszik egyébként, hogy a kutyám itt járkál alattam. Engem már kezd egy picit zavarni. És akkor az van, hogy ezeket a dolgokat átszínezzük itt szépen fehérre. Oké. Nem tudom, ez most miért változott így meg, a betűtípus. Okés. Meg akkor ezt is gyorsan átszínezzük fehérre. Meg ezt is átdobjuk akkor így fehérre. Mit akartam még? Ja igen, meg ezeket is, és mindjárt nekiállunk. Ki milyen szín irányába menne el egyébként?
mondtam, hogy én ki szeretnék próbálni egy ilyen neonzöldes irányt, de kíváncsi vagyok, hogy ti merre mennétek. Majd mindjárt itt a színeknél is mutatok valamit. Ugye arculati színeket nem tudom hogyan szoktam választani. Nem biztos, hogy tudok előállítani olyan szint, amire gondoltam. RGB-be vagyok mi. Na várjunk, azért átváltok inkább CMYK-ra, hogy legyünk biztonságban. Hát igen, sejtettem, hogy ez lesz. Hogy CMYK-ban ugye nem tudunk minden színt megjeleníteni, mert ez egy szűkebb színtartomány. És... Hát igen, ennek ugye az a vége, hogy itt látom azt, amit én ki szeretnék választani, de ugye a CMYK-ban meg csak ez fér bele. Egyébként volt ilyen projektem nemrégiben, ahol végül azt a megoldást találtuk, vagy találtam, hogy két szint határozzunk meg. Egyet, hogyha digitális termékeik vannak, és egyet, hogyha véletlenül valamilyen munka folytán szükségük van egy valamilyen printanyagra, mert ugye azért annál a projektnél is egy digitális brandről beszélgettünk, szóval nagyon ritka volt az, hogy szükség lett volna bármilyen anyagra, ami CMYK-ba kell összerakni, de hogy azért az arculati kézikönyvben meghatároztuk azt, hogy ha mégis valamilyen csoda folytán szükség van rá, akkor milyen legyen. Szia Liri, örülünk, hogy itt voltál. Már nem sok van hátra egyébként, szóval csak tényleg szeretném még a színt azt nem tudom megtalálni. Ja igen, amit viszont mutatni akarok, másolunk egy hexakódot, hogy azért arculat terén is szeretek alkalmazkodni a WCAG szabványhoz. A contrast checker, ez lesz a legegyszerűbb. Szóval röviden, a WCAG az a szabvány, ami lényegében az internet és a weboldalak használatának az inkluzivitását nem tudom, biztosítja, hogy mondjuk gyengénlátók, színvakok, de ebbe beletartoznak egyébként a halláskárosodás szenvedett emberek is, szóval, hogy ők minél kényelmesebben tudják használni az adott weboldalakat. Ezért van az, hogy a fejlesztés közben egy csomószor olyan dolgokat is megadnak a fejlesztők, amiket így mi teljesen egészséges emberek nem veszünk észre. Például az, hogy minden képnek kell legyen egy helyettesítő szövege. Hogyha van egy felolvasó szoftver, akkor mit olvasson fel a képnek a kép helyett lényegében. Meg hogy úgy kell összerakni a weboldalakat is, ez már inkább design feladat, hogy mondjuk a képek nélkül is értelmezhető legyen csak maga a szöveg. Viszont amivel leginkább foglalkozunk, az a kontrasztarány. Ez az, amiben lehet látni azt, hogy mondjuk két szín között, háttér meg előtér, vagy a szövegszín meg háttér között, akkor a kontrasztnak kell lennie, hogy ezen a WCAG szűrőn átmenjen. És habár ezt egyébként inkluzivitás miatt találták ki, a tökéletesen látó emberek számára is hasznos az, hogyha ez a kontrasztarány minél magasabb, mert annál könnyebb olvasni. Ja igen, szóval másoltunk egy hexakódot ide.
És látszik az, itt például, egy kicsit belenagyítok nektek, hogy fehéren például ez a szín abszolút nem fog működni. Tehát, hogyha ezt az arculati színt használjuk, akkor például fehér felületre ezzel nem írhatunk. Viszont feketével már tökéletesen működik. Ha jó, nem is tudom, már 6, ja 7. Igen, 7-nél megy át körülbelül minden ilyen szűrőn. Úgyhogy nagy valószínűséggel egyébként én lehet, hogy megtartom ezt a színt, annyi, hogy létre fogunk hozni ehhez a zöldhöz képest egy ilyen másodlagos szint lényegében, amit mondjuk headline-okhoz felhasználunk, de még az is lehet, hogy egyszerűen feketét fogunk majd használni. És akkor mondjuk így megy át a WCAG szűrőn. Ezt át is másolom. Ja, igen, szóval, hogyha megnézitek, akkor például így nem fogjuk használni a logót, csak így, ilyen formában. Ja igen, és ezt akartam még megnézni, hogy akkor bemásoljuk ezt ide, és akkor ez mondjuk a sötét verzió. És az is lehet, hogy ezt egyszerűen így negatívba fogjuk berakni. Ez így tetszik egyébként, hogy fehéren van. Gyorsan átmásolj, szóval gyorsan átmásolom a többire is. Ennek a zöldnek lehet, hogy adjunk még egy kis kékes színt, mert hogy annyira nem tetszik ez így nekem. Túlságosan eltér az a másiktól. Így már sokkal jobb, és ja igen, ezt még át kell dobni feketére. Illetve ugye azt akartam megnézni, hogy ja, ezeket is átszínezzük erre a színre. Hát még ez is, meg ez. És itt is mondjuk egy ilyet csinálunk. Nos, mit gondoltok? Nincsen már innivalóm sem. Ja, azt még viszont megnézzük, hogy mi van akkor, hogyha mondjuk ezt így használjuk, illetve így, igen. Meg. Így. Na, még egy picit. Nos, ez lett akkor a mai termésünk. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy lényegesen, hogy is mondjam, produktívabbak voltunk, meg főleg én a múltkorihoz képest. Na. Egy 5-ös skálán, most szeretek ilyen számokat írattatni veletek folyamatosan, szóval az a koncepció, amire ti
úgy gondoljátok, hogy az a jó koncepció, az mondjuk egy 5-ös skálán, nem tudom mennyire érzitek elégnek. 5 a legjobb, természetesen. Nem akarlak befolyásolni titeket. Én szerintem rendben lesz ez az arculat, meg ez a logó így. Négy fölé. Jó, figyelj, egyébként egy csomószor azt szoktam mondani, hogy van ez amikor még nem tudom, fiatal és kezdő grafikus voltam, akkor én is nagyon sokat mondogattam, hogy minden arculatnak, hát a logó az alapja, hát a logó a legfontosabb része egy arculatnak, a lófasz, dehogy is. A logó az körülbelül azért, tehát hogy arra jó, hogy legyen valami kiinduló pontod az arculathoz. Hogy azt tud mondani, hogy igen, a logóban ilyen formák, meg ilyen, nem is tudom, ilyen stílusok, ilyen lekerekítések, ilyen szögek szerepelnek, úgyhogy az arculatban ezekből fogunk építkezni. De hogy egyébként majd a következő alkalommal, amikor stylescape-et fogunk csinálni, meg lényegében így a teljes arculatot így megpróbálom összedobni, ott majd látni lehet azért, hogy nem biztos, hogy az arculat az, vagy nem biztos, hogy a logó az, ami így elviszi az egészet. Tehát, hogyha ugye van ez, biztos találkoztatok vele, van ez a kép mostanában, vagy ilyen meme videó, hogy akkor jó a brand designot, hogyha letakarod a logót, és még akkor is felismerhető. És akkor a Mac-ivel szoktak példálózni, meg azt hiszem a Starbucks-szal, és így tovább. Na, jó, figyú, köszi szépen mindenkinek, hogy Adaile, ezt még elolvasom. Igen, én is a többi felületet várom, hogy ott hogyan működik a szín, a kiegészítő elemek, de szerintem jó lesz ez. Jó, szuper, szuper, szuper. Köszi mindenkinek akkor, hogy itt voltatok, meg hogy szavaztatok, és kiválasztottuk akkor ezt a 2,5 irányt. Valószínűleg ebből igen 2 lesz. És akkor a következő alkalommal pedig tökéletesre megcsináljuk a logót, beállítunk minden arányt és mindent tökéletesre. És akkor kidolgozunk egy arculatot, egy kulcsvizuált, megnézzük, hogy mikből lehet építkezni még a továbbiakban. Mivel, hogy ez a második logótervezős stream, és akkor lesz még egy az arculathoz, miközben egyet terveztem, úgyhogy lehet, hogy tényleg az lesz, hogy itt választani kell majd, és akkor a következő streamben egy koncepciót fogunk kidolgozni. Okés, köszi szépen akkor mindenkinek, aki itt volt, és akkor remélhetőleg jövő héten pedig találkozunk. Úgyhogy szerbusztok!